Ebben a feladatban az RGB üzemmódú képeink megfelelő minőségű színes nyomtatását szeretnénk gyorsan bemutatni Önöknek. Ehhez nyissuk meg a Start 12 JPG állományt. Megkérdezi, hogy egy beágyazott színprofil tartalmaz a kép, azt átalakítjuk-e, átalakítjuk, és ezután szétbontjuk. Mielőtt szétbontanánk, szeretnék megmutatni egy az előző filmhez kapcsolódó lehetőséget. Itt ebben a csatornakeverőben, ez az új GIMP verzióban van benne ez a szolgáltatás, gyakorlatilag a három csatorna szín információit lehetne változtatni, és a megfelelő módon összekevergetni. Az a óriási benne, hogy az eredményt, a keverés eredményét, azt azonnal itt megjeleníti. A fényesség megtartása mellett akkor jobb eredményt fogok kapni. Mondom, oké. Okay. Nem biztos, hogy szép. Visszaállítom előzőre, és akkor... De innen lehet gyakorlatilag olyan, vagy ahhoz hasonló szín korrekciókat végezni, amit az előző filmen mutattam. Na hát most nekünk az a feladatunk, hogy szétbontsuk összetevőire. Igen. Megtörtént, és utána történik meg az összevonás. Igen, de az összevonásnál már nem RGB-re, hanem CMYK-ra vonjuk össze, mert ugye a nyomtatásnak, a nyomtatónak a négy szín összetevőre van szüksége. Nem sikerült valamiért, valamit elveszítettünk, valami információt. Próbáljuk csak még egyszer, azt mondjuk, hogy színek, komponensek, szétbontás, és most CMYK-ra bontom szét. Igen. Jó. Igen, és most így vonom össze. Na, nézzük. Így már jó lesz. Az így átalakított képen végezzük el a nyomtatást, és egy jó minőségű nyomtatóval természetesen gyönyörű képet fogunk kapni.